kormánypártiak, hol meg az ellenzékiek udvaráról indítanak egy-egy transzportot a községháza felé. És ez így is történt. Hogy egyszer a kormánypárti, másszor meg a kormánypárti 100 fő következett, hogy aztán a kormánypártiakat ellenzékiek kövessék, és így tovább. Dumpf Endre éjszakái. Őszológiai gyakorlatok. Részlet. Mi más? Motto 1. Hétre ma várrom a Nemzetinél. Írta Dumpf Endre. Motto 2. Szemrokona. Szem boldog ősze. Nem vagyok szent, kinek? Nem vagyok szent, kinek? Mondta a pősze. Írta Dumpf Endre. Motto 3. Az életerő kifagy. Ott, hol az égkel beéjeledő halom oldala kékel, tűnődve egy elfeketült düledékkel, csak a siket estveli csend gyütyürékel. Írta Katona József. Egyéni képviselői törvényjavaslat a magyar állampolgárság 3 fokozatának bevezetéséről, valamint a magyar anyanyelvű magyar állampolgárok állami magyar nyelvvizsgájának rendjéről. A nyugdíjas családtagok számára a konyhában ülőhely biztosítandó. Konyhaszék, hokedli, ülőke vagy párna. Az ülni képtelen nyugdíjas, vagy a nyugdíjkorhatárt még el nem érő, de igazoltan minimum 78%-ig rokkant családtag, a konyha asztal alatti teret a gyermekekkel közösen használhatja, mely esetben az idősebb családtag lehet alul. Sose feledjük Vasalbert gyönyörű mondását. Az én enyhem, az én konyhóm. Kis magyar pornográfia. Motto. Akkor persze nem marad egyetlen további kérdésem, és éppen ez a válasz. Wittgenstein. Mit állítunk? Vegye le a szemüvegét. Ne marháskodjék ön. Tudunk mindent. Ne szarj be, Kossuth. Kicsiny Valdóver. Tudjuk, hogy süt a nap, és tudjuk, hogy esik az eső. Ugyan. Mire való a makacskodás? Ne krenkod magad, api. Élni mennyi? Élni annyi, mint bizonyos lehetőségek között habozni. Élni annyi, mint végzetesen erősnek érezni magunkat a szabadság gyakorlására. Élni annyi, mint megválasztani, hogy mivé legyünk a világban.